Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban 99 Night in the Forest-ezni fogunk. Hát induljunk is! Ja, és kontrollerral játszok. Jó, már is hárman vagyunk, ahogyan láthatjátok. Csak lejjebb veszem szerintem én ezt a hangot. Ja, és előre jelzem, semmilyen szponzoráció nem szerepel a videóban. Oké. Ezeket lerakom. Bár azt sem tudom, hogy kontrollerrel hogyan és mivel kéne. Megvan. Oké. Ilyen gyorsan már is elkezdenek. Az komoly. De ezt miért építi körbe, azt nem értem. Na mindegy. Ez ilyen Halloween-es update. Az jó, de jó Halloween-es az update. Beleragadtam a póba. Na mindegy, amúgy inkább bánjam a fát, no, de hülye vagyok amúgy. Na mindegy. Hát nekem még nincsen ilyen szuper videós felszerelésem, úgyhogy kicsit rossz lesz a hangom. De játék közben általában úgyis mindig csöndbe szoktam maradni. Beírjam a chatba, hogy videózok? Jó, beírom a chatba, hogy videózok. De mi ez a sok légy a... Na. Basszus, hoppá, nem ezt akartam. Nem ezt akartam. Hát ilyen a csodás angoltudásom, ezt most nézzétek el. De jó, kicenzurázta, pedig azt írtam be, hogy I'm start YouTube videó. Bunnyfoot. De jó. Csodálatos helyre építették a mapot. Na mindegy. Én megyek vándorolni. Majd lesz egy olyan élőadás is, Ha akarjátok, hogy legyen élőadás, akkor iratkozzatok fel, érjük el a 50 feliratkozót, és akkor élőben tudunk veletek
veletek, igen, te ott a kijelző előtt veled, ott kint játszani. A 99 slide-ban. Úgyhogy, ha azt akarjátok, hogy legyen élő adás, akkor iratkozzatok fel, és legyen meg a 50 feliratkozó. Ezt a videót egyébként Premiere-be fogom kirakni, úgyhogy majd egy idő után láthatjátok csak. Egyelőre én ezt úgy tervezem, hogy Premiere-be lesz kirakva, mert én mindig szeretek mindent Premiere-be kirakni, meg tőlem kérdezzétek, hogy miért. Csak az a baj, hogy még egyetlen egy jó cuccom sincsen kb. Mert hogy hiába megyek el vándor, ezzel meg itt mi? Flower. Megvan a gyerek! Jó, megvan a gyerek. Az, ami amúgy jó. Ó, itt van láda, itt mindig szokott lenni láda. Igyekszem arra gyűjteni a pénzemet, hogy legyen mikrofonom és normális kamerám. Oké? Igyekszem erre költeni, meg erre... Utálom ezt a csajt. Direkt belemegy a képbe, hogy ne tudjam kinyitni a ládát amúgy, szerintem. Ez direkt csinálja. Ja, és ez a baj amúgy, hogy amúgy tükröződik a kamera, úgyhogy az... Majd megpróbálom valahogyan valamilyen videószerkesztéssel megcsinálni, hogy, hogy másfele tükrözzön, és akkor jól látjátok, mert hogy ez ilyen tükröződős. Sajnos tükröződik. Oda be kéne mennem nekem. Köszönöm. Jó. Nincsen semmi. Ezt megeszem. Amúgy ezek a Halloween-i tökök nagyon jók, mert felhillelik az egész HP-dat. Konkrét egész HP-ra. Ez mi? Van itt valaki? Ha-ho! Nincs itt senki. Jaj, de jó. Van itt valaki? Akkor nincsen senki, húzok haza. De most már több helyre is el tudom menni, és aki eladta a bunny footomot, az egy... De valaki eladta a bunny footomot, amit én szereztem, hát milyen csapat ez? Miért ették meg a bunny footomat? Hát az... Volt a kedvenc bunny footom. Én vadásztam le. Na mindegy. Miért fogadtad el? Ezt de. Kellek adjál bunny footot. Persze, hogy nem az bunny footot. Jaj, de jó. Ez mi? Ez meg mi volt? Úristen. Szerintem én feljebb veszem a hangot egy picivel. Oké.
Nem tudok olyan jól angolul. Mit történik? Help me. Oké, semmi nem történt szerencsére, de majdnem meghaltam, mert a valóságban haltam meg majdnem, de megvan a gyerek. Csak annyi a gond, hogy egy Oldexel nehéz lesz legyőzni azokat a farkasokat. Aranyláda! Ebből mit nyitok? Fölöse valami jót. Hát, ez is jónak mondható. Revolver ammo. Hát, ha valaha lenne revolverem, akkor jó lenne.